vagyok. Jó van, gyere. Jó van, mama. Szóval, akkor mit csinálunk? Mi? Eszünk. Eszünk, de én nem azért jöttem ide. Legalábbis nem teljesen azért. Akkor. És nekem hagysz egyáltalán egyet? Akkor hozzá nekem egyet. Legalábbis csak egyet. Gyere. Nézd, itt meg a szalódot. Úristen, mekkorák ezek a legyek itt? Finom. Eléggé megérett. Ja, ez már nem jó. Fekete szőlő. Vagy mi a neve? Ez fekete szőlő? Dehogy szőlő. Akkor mi ez? Szedélyes. Ez szedel, na. Pedig én elég sokat hívom szedel. Elég sokat hívom szőlő. Nem is biztos, hogy jó ötlet volt. Átaradjunk. Jaj, te! Itt még vannak. Itt még látok 3-at. A 3 közül egyik jó, vagy már 2 is lehet. Gondolod? Igen. Úgy tudtam. Jaj. Körre nem húzni ezeket a gazakat. Melyik jó? Az, vagy az. Vagy tudja, a 3 közül bármelyik is lehet. Fogd meg a kulcsot. Jó, add ide. El ne hagyjam, mert aztán már nem lesz a mopedhoz. Ez a moped kulcs. Igen. Egyáltalán miért hozod ide ki a moped kulcsot? Hát mondtam, hogy hát azt hoztam hátra, nem? Ugye de? Na, ne csuposkodjon ott a kerítés. Ott azt is leveszem. Na, probléma, hogy ezt így nem bírom megfordítani. Igen. Aha, ezen elég is sok a zöld. Meghagyott azt. Eléggé sok a zöld kötél rajta. Mi? Sok a zöld kötél rajta. Mi a kötél? Ez a zöld cérna. Milyen zöld cél? Hát ezen mi a nevén, ezen a kulcsom? Mi? Valahogy félrenyeltek. De akkor ne azt csináld, hogy... Kicsiba. Itt megvan. Összedem. Jaj, összedem. Na, beütöttem a táblagépet. Egy eléggé sok ez a furcsa dolog. Ez a milyen nevén? Micsoda? Ez a milyen nevéből eléggé sok van itt a padlón. Nem tudom csúszni. Azt hittem, hogy rám fogod dobni. Nem tudom. Mögötted vagyok. Nem is előtted. Akkor már a szomszédban lennék. Igen. Na. Ott is még azért. Ott van egy pár szőlő. Gyere és szedd össze ezt a cserepet. Ez ide hagytam. Miért? Én meg ilyen előre viszem. Nem kell előre vinni. De hát legközelebb, ha izéről vágja a Zsolti, akkor úgyban van csak. Dobáld bele a cserepet.
Nem én ülnek hozzá. Jaj, Atina. Milyen cserép ez? Hát, törött. Jaj, Zanti bácsi beletette vödörbe, az kigyújt. Ha. Ennyi elég lesz. Ugye? Mert én most videózok. Mit videózol? Magamat. Milyen szép vagyok. Igen? Nem is volt te beképzelt. Biztos? Biztos nem vagyok beképzelt. Biztos. Biztosan. Biztos. Egy csöppet. 1 millió csöppet sem. 1 milliárd csöppet sem. Igen. Csak nem ászanak rám a pókok abból a cserépből. Várj, lefagy már. Várjál, mert nem tudok menni. Én mutatlak tégedet is. Szia! Szia! De hát most a videóba vagy. Ja. Híres vagy. Ó, Atina. Várjál már. Már rád akad minden. Most ezt hogy fogod megcsinálni? Hát beléd ragad. Nem tudom. A ragadós fajta. A ragadós fajta növény rád ragad. Gyere már, segíts! De hát majd bent is lebírod szedni. Gyere! Nem tudok. Hogy? Oké. Atina. Megedett téged a virág. Vagy nem is virág, hanem gáz, mivel nem mi termesszük, Jól rába. hanem Hol a kulcs? harapós virág. Hol a kulcsom? Elhagy. Lóg még olyan rajtam a... Tényleg, hol van? Hol a kulcs? Nehogy már elejtettem. Nyisd ki. A jó Isten áldjon meg. Én nem látom így. Így nem fogjuk sohasem Menjél megtalálni. oda-vissza. Itt sohasem fogjuk így megtalálni. Oké. Másik is lehet, hogy így elveszette. Én azt nem fogom megkeresni. Gondoltam. Ja. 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 Annyi kell. Azt ne nekem mondjad. Hát én. Magadnak. Attila, magamnak is mondhatom, hogy állj, gyerek be. Jól van. Ja. Most legalább egy kicsit pihentünk, és nem a szobában voltunk. És nem játszottunk, hanem... mi a neve? Kint voltunk egy kicsit. Igen. Használom a táblagépet, hogy videózzuk. És le is videóztuk. Remélem, hogy így láttuk. Szóval, itt Attila volt, és viszontlátásra.